Jó reggelt, sziasztok! Azt hiszem, sikerült elindítani. Nem tudom, ki szokott élőzni, de ez a gépről elindított élő, ez mindig ilyen vicces, mert 589 dolgot be kell állítani, és most is be kellett állítani. Úgyhogy, ha valaki nézi, és itt van, az valamit jelezzen vissza, hogy nem egyedül beszélek. Bár úgysem tudtok ugye közvetlen bele szólni, de ha tudtok egy picit csetálni, vagy visszajelzést adni, az tök jó lenne. És hát nagyon készültem egyébként, mert rengeteg jegyzetet írtam, és azért lesz muszáj néznem, mert különben estig itt ülünk, azt gondolom, nagyon sokat szerettem volna átadni, nagyon sok kérdés jött, nagyon-nagyon jó dolgokat szeretnék mondani, hogy legyen értelme itt lenned. Ó, szia Dina, de jó, szuper! Jó, akkor legalább egy ember már van biztosan. Szuper. Ugye azt a címet adtam ennek a kis előadásnak, ugye ez életem első ilyen élő bejelentkezése, és igazából szeretnék majd többet csinálni, szeretnék majd többször beszélni így, ami velem történt, vagy ha működik az, akkor ti is tudtok kérdezni, hiszen a mai is úgy alakult, hogy a ti kérdéseitekből lett egyébként összeállítva, és ez nem nagy előadások ezek, hanem inkább sztorik. Én azt gondolom, hogy a sztori az mindig többet tud adni, és szeretnék majd meghívni olyan embereket, akikkel együtt dolgozok. Szeretnék majd olyan embereket nektek megmutatni, akikkel együtt megyünk ezen a hadi úton, és elmesélni, hogy ez az MLM, ez nem olyan nagy csoda, mint ahogy nagyon sokan... Jaj, de jó, sziasztok! Sziasztok! Oké. Nem olyan nagy csoda, mint ahogy gondolják, és nincs benne semmi különleges, ezt most így értsd jó oldalról, hogy ez is egy szakma. Ugye, aki engem ismer, az tudja, hogy van egy programozói diplomám, meg mellette szerintem 6 OK-im. Volt egy időszak, amikor így beleestem a tanulás csapdájába, és mindent is elvégeztem. Ez webdesigner, ékszerbecsős képzés, van még modellképzésem is, képzeljétek el. Úristen, ezt pont múltkor a keresztlányom juttatta eszembe, hiszen ő most szeretne egyébként modell lenni. Tök durva, hogy milyen álmai vannak a mai fiataloknak. És hát 14 évesen engem is elért ez a fertő, és nekem is van ilyen modellpapírom, úgyhogy tényleg a világ így nagyon érdekes tud lenni. És én azért szeretnék az MLM-ről beszélni, mert ez is egy szakma, és meg lehet tanulni, és nem való mindenkinek, ezt már itt az elején kifejteném, hogy nagyon sokszor találkozunk azzal, hogy ez bárki meg tudja tanulni. Persze, programozóként, nem tudom, fakitermelőként, műkörmösként, bárki tud dolgozni, aki megtanulja, de nem mindenki akarja, és ez itt a legnagyobb kulcs, hogy az MLM is ilyen, hogy meg lehet ezt tanulni, de nem mindenkinek való, nem mindenkinek ez az, ami tud működni, és ne haragudjatok, ha jegyzetet fogok nézni, de rengeteget írtam, és szeretnék egy struktúra alapján menni, hogy nyilván ne beszéljek itt rengeteget, és igazából az, hogy én hogy találkoztam az MLM-mel, az az egy jó kérdés egyébként, mert 17 éves voltam, amikor először ugye jöttek anyukámékhoz, meg volt terítve, kis előadás lesz, és bemutattak egy fantasztikus vízszűrőt, bemutattak egy olyan kéz mosót, illetve mosószert, amit meg is lehet inni, és hát valahonnan onnan kezdődött az én sztorim, hogy láttam a köröket, mindenki rajzolta föl, ugye egy ilyen kis táblára, és hogy milyen gazdagá lehet válni, és 17 éves korom óta nagyon sok üzletet
kipróbáltam. Én úgy voltam vele, hogy az esélyt legalább megadom, de volt ez Forever, MV, FM parfüm, lehet, hogy valakinek ismerős, volt olyan, hogy ACN, az igazából közüzemi számlákat kellett aláíratnunk emberekkel, és ha valaki általunk fizette a csekkeit, akkor abból tudtunk jutalékot szerezni. Nagyon-nagyon sok mindent megpróbáltam, ugye Avon Forever, vagy az Avon Oriflame, ugye benne a középiskolában az nagyon kis jó biznisz volt, és valahogy soha nem voltam sikeres. És itt a sikerest úgy ért, hogy nem tudtam volna belőle megélni. Azt, hogy olyan összeget keressek, hogy egy teljes fizetést kitegyen, esélytelen. És az utolsó üzletem az Nuskin volt, akkor szintén egészséggel foglalkoztak, és akkor is már nagyon érdekes volt az, hogy az egészségbe ennyire belementek. És volt egy olyan kapaszkodója az embernek, hogy valamit az egészségért tehet. És én ebben nagyon hittem már akkor is. Fiatal voltam, nem voltam az egészség mintaképe, de hogy azért vitaminokat szedjünk, mert az biztos, hogy jó. És igazából mellette sportoltam, ugye én 17 évet, 17-18 évet én versenytáncoltam, és én azt gondoltam, nekem ez lesz az életem, ez lesz a jövőm, hogy picikkel, óvodásokkal, általános iskolásokkal foglalkozom. Volt egy olyan tervem, hogy visszamegyek a szülővárosomba Kecskemétre, és akkor ott fogok majd egy egyesületet alapítani. De hát eltört a lábam, ugye a véletlenek, nincsenek véletlenek, és igazából akkor így elkezdtem gondolkozni, hogy hát most vagyok 23 éves, most eltört a lábam, itthon kell ülnöm, mi van, hogyha 30 leszek, ha 40 leszek, és, és nem vicc, de felmentem a felvi.hu-ra, hogy megnézzem, mi az az állás, ugye, állás, ami majd esetleg jól tudna fizetni, ha én ezt megtanulnám, és ez volt a programtervező informatikus. Nyilván ez így elég kínai, meg aki nincs így informatika, matematika területén. Én egyébként a középiskolában reálszakos voltam, ott matekot, meg infót tanultunk, de nyilván nem érettségiztem le infóból, mert miért is érettségiztem volna le, hanem énekből. Ez is egy külön sztori lehetne, arról is tudnék egy órát beszélni. A lényeg az, hogy nagyon szerettem így a matekot, meg az infót, de nem gondoltam, hogy nekem ezzel dolgom lesz. És amikor eltölt a lábam, akkor már 4 éve nem voltam iskolapadban, 4 éve leérettségiztem, és amikor újra azt gondoltam, hogy valamit kellene kezdeni az életemmel, és tanulni kellene, akkor vissza kellett mennem érettségizni infóból egyébként, és esélytelenek nyugalmával mentem magára az érettségire is, vagy meg lesz, vagy nem. A bizonyítványom az nem volt jeles, egy jó erős 3,5-es, még a 4-es ért el szerintem átlagba, és nem gondoltam, hogy nekem bármi közöm lesz így az egyetemi élethez. És emlékszem, egy jó utcazene buli volt, ahol jött az SMS, hogy gratulálunk, felvettük, és igazából ott valami megfordult az életembe, a sport, a tánc, az teljesen kiment, beültem az iskolapadba, újra tanultam az egész életemet, és akkor ugye egy programozói diplomával 4 év után eljöttem az egyetemről. Hát nem volt azért zökkenőmentes, és már akkor éreztem, hogy ez nem biztos, hogy annyira az én utam. Amikor úgy érzed, hogy hát jó van, megvan ez a diploma, de tényleg ezt akarom csinálni? És annyira emlékszem, amikor a Molnár Bálinttal mentünk be a Continentalhoz meghallgatásra, és akkor kérdezte, hogy milyen célom van itt a Continentalnál, hogy hány évet szeretnék, milyen nem tudom, szinteket, fokokat akarok elérni. Nem is nagyon értettem a kérdést, mert nem volt úgy vele célom. Azt mondtam, hogy figyelj, én 3 évet akarok maximum itt eltölteni, hitelt felvenni, aztán eltűzni innen. És így mosolygott rám, hogy hát
azért nem így szoktak emberek egy állásra jönni, hanem célokkal, hogy ő majd menedzser lesz, vagy nem tudom mi. Nekem ennyi volt tényleg a célom, hogy legyen egy jól bejelentett munkám, tudjak felvenni hiteleket, és el tudjam kezdeni úgy az életemet, hogy azt csinálok, amit szeretnék. Nem tudtam, hogy ez mi lesz egyébként. Úgyhogy, úgyhogy hát elkezdtük, valami csak lesz, és ugye 3 év után, az utolsó évben, a harmadik évben kezdtük el a bitangot létrehozni, de közvetlen párhuzamosan nagyon rossz állapotba kerültem. Ugye nem voltam a helyemen, nem azt csináltam, amit szerettem volna. Emésztési problémák, nőgyógyászati problémák, enyhe depresszióm is volt már, mert sötétbe mentem, sötétbe jöttem, nagyon nem éreztem a flót így az élettel, hogy ezt mondjam. És igazából akkor jött be az Inzino az életembe. Üzletileg nyilván nem akartam vele foglalkozni, mert már 6 emelemet kipróbáltam, mondtam, hogy ez tök jó, akinek megy, és tök ügyes, aki ezt csinálja, de nem nekem való. Én már kipróbáltam rengeteg mindent, és hogy jó ez valakinek, nem nekem. Jó, hogy nekem biztos nem. És viszont a termékre azt mondtam, hogy végre valami dolog, amit ugye tesztelnek, és kíváncsi voltam, mert elég komoly volt azért így a betegségeimnek az alapja, a nőgyógyász vette észre, hogy emésztési problémám van, szóval nyilván ott már voltak problémák, és szerettem volna hinni abban, hogy nem kell műtétre mennem, nem kell már gyógyszereket szednem, nem kell olyan dolgokat elkezdeni, amit nem akarok, és úgy voltam vele, hogy már akkor is 9 éve szedtem vitaminokat, most mondom, nézzük meg ezt az Inzino valamit, új legalább kipróbálom, és maga a teszt az egy kicsit így azt mondom, hogy felkeltette az érdeklődésemet, és amikor a teszt eredménye igazából megjött, nekem ott váltott át az egész dolog abba, hogy akkor még nem is abba, hogy üzletileg én ezt szeretném csinálni, csak abba, hogy ezt az embereknek tudniuk kell. Mert egyszerűen olyan adatok jöttek ki számomra is, amivel senki nem beszéltem, vagy senkiről nem beszéltem vele, senki nem kérdezte meg, hogy én mit eszek, senki nem tudta, hogy egyébként milyen életmódot folytatok, vagy nem, vagy ugye sok ember azért ilyenkor elmegy a dietetikushoz, vagy valahova, akkor minden szépet és jót mond. Tőlem nem kérdezett senki semmit, megjött a teszteredményem, és azok az adatok, amik ott voltak, az így hát arcon csapott. És igazából elkezdtem szaladgálni ezzel a teszttel, hogy úristen, nézd, van egy ilyen teszt, megméri, blablabla. Nem is tudtam nagyon, hogy működik, nem is nagyon értettem, hogy mi ez, csak tök lelkes voltam, hogy végre nem kell hinni, hanem itt egy teszt, a véredből tök jó adatokat elmond, ez alapján tudod változtatni a kajádat, be tudod állítani, hogy mit, hogyan, merre. És ennek az lett az eredménye, hogy ja, 6 hónap alatt kb. 6 hónap alatt ugye az egész életemet megváltoztatta, mert egy olyan pénz jött havonta, ami már meg is fejelte az akkori béremet. Igazából azt mondtam, hogy úristen, mi van, ha ennek a fele igaz? És mi lenne, ha ugyanannyit keresnék, mint a mostani munkámból, amit utálok, és ez lenne a munkám, és annyi időm lenne, mint az állat, és nem kéne bejárnom, és agyaltam. Rengeteget agyaltam, és volt egy olyan vasárnap, amikor mondtam az Olivernek, hogy figyelj, holnap bemegyek és felmondok. És szerintem ő se hitte el, meg én se egyébként, mert előtte nem is beszéltünk róla, meg nem is volt ez egy téma. És bementem, foglaltam egy termet a közvetlen felettesemmel, és amikor bejött, akkor szinte tudtam, hogy tudja, hogy miért vagyunk ott, mert csak mosolygott, és azt mondta, hogy
Hát, azt hittem, előbb mondasz fel. Szóval, hogy ő már tudta, hogy nem odavaló vagyok, és nem ez lesz az én életem, úgymond. És, és igazából 8 hónap után már többet kerestem az Inzinóval, mint a mérnöki pozíciómmal. Úgyhogy az első 6 hónap az ilyen nagyon intenzív volt, nagyon nem is vettem észre, hogy mi történik, csak ugye volt már a főállásom mellett, csináltuk a Bitnalónak az előkészületeit, egy Kft-t megalapítani, azért nem olyan egyszerű, és azért vannak necces pillanatok, és mellette az Inzinót meg így, így random zsigerből csináltam, és tök jó eredményeim voltak, ugye pénz volt, csapat volt, emberek voltak, tök lelkes voltam, hogy úristen, az embereknek kell ez a cucc. Hát azt mondta, hogy rendeljük meg, és kifizette, és tök lelkes voltam. És, és valahogy utána azt mondtam, hogy na, akkor ezt egy kicsit jobban meg kellene tanulni. Éreztem, hogy nem vagyok ebbe profi, meg nem tudok olyan hiteles lenni, mint szeretnék. És igazából 2020 januárjában mondtam fel, onnantól lettem ugye főállású networker, úgymond, és akkor így nagyon-nagyon sokat kezdtem el tanulni erről az egészről, mert mindig voltak ilyen önfejlesztő könyvek, ugye az életemben, szüleim mindig megvették, bármelyik emelemről volt szó, de hát nem olvasták el, úgyhogy rám maradt, és én ezeket így forgattam, például Szegény papa, gazdag papa, hogyha nem ismered, akkor mindenképp olvasd el, Cashflow négyszög, Donald Trumpnak a könyve, az akkor még messzi nem volt ilyen híres, úgymond, és olyan adatokat, olyan mondatokat kaptam azoktól a könyvektől, hogy én mondtam, hogy na, én biztos, hogy mindegy, hogy mit fogok csinálni az életemben, de hogy szegény nem leszek, az biztos, és hogy ez így vitt előre, és igazából nem gondoltam volna soha, hogy így az MLM-mel nekem hosszú távú viszonyom lesz, és maga ez az élő is ezért van, hogy soha ne akard eldönteni előre, hogy mi lesz, mert úgyse úgy lesz egyébként, illetve bármikor jöhetnek olyan dolgok az életben, ami így úgy a választást oda teszi eléd, és valahogy döntened kell, és merj úgy dönteni, hogy adsz egy esélyt neki. Igazából így visszagondolok, hogy ha nem adok esélyt az Inzinónak, akkor az egészségem az nem tudom, hogy hol tartana. Egyébként lehet, hogy már nem tudom, nem is gondolok bele. Illetve tényleg van egy olyan nyugodt háttér, hogy van pénz, és nem kell azon rettegnünk, idegeskednünk, miből lesz kifizetve a csekkek, meg miből lesz megtankolva az autó, hanem van egy kis könnyebbség ezen az egészen, ha azt mondhatom, hogy tudunk azon agyalni, hogy hogyan teremtsünk dolgokat, mi legyen a cél, mind dolgozzunk, mik legyenek a következő feladataink, kihívásaink, és nem így hónapról hónapra kell élni, mert volt olyan is, és megmondom őszintén, rohadtul nem tetszett, és nem is hiányzik, amikor tényleg ki volt centízve minden forint, és azt mondtam, hogy ez nem élet, hogy azért dolgozok, hogy ki legyen fizetve minden, és akkor itt állok, és semmi. Úgyhogy nyilván tudom, rengeteg embert érint ez, hogy ugye ki vannak centízve a pénzei. Nem jó, és ne fogadd el, hogy ilyen az élet, mert egyébként lehet tenni érte. Úgyhogy ez volt így a bevezető. Ezt csak azért mesélem el, meg azért szerettem volna ezt így hosszabban kifejteni, mert én se úgy születtem, hogy az emelem a fejemre volt írva, vagy hogy semmi közöm nem volt nekem sem az egészhez, viszont azóta már rengeteget tanultam róla, és folyamatosan tanulok, könyvek hada, itt nagyon kevés könyv van, hogyha kimennénk a nappaliba, akkor 2 szekrény tele van könyvekkel, és ez nem Daniel Steele regény, hanem mindenféle üzleti, önfejlesztő és nagyon jó könyvek. Úgyhogy hát én ebben hiszek, hogy tanulni kell, és szerintem meg lehet változtatni nagyon sok gondolkodási alapot, amit hozunk magunkkal. És
És biztos vagyok benne egyébként, hogy amit ide most leírtam, ez nem fog beleférni a maiba, és nyilván ez egy célom is, hogy szóval nem az a célom, hogy most mindent belesűrítsek ebbe az egybe, hanem az a célom, hogy ha tényleg kíváncsi vagy, ha tényleg érdekel a téma, akkor hozok erről majd még sztorikat, hozok erről majd még több infót folyamatosan, mert ez az MLM, ami ma van, az megérdemli azt, hogy nagyon sokat foglalkozzunk vele. Régen nem biztos, hogy ennyire pozitívan lehetett volna erről beszélni, mert akkor még nem volt ilyen fegyelmezett, vagy nem volt ilyen komoly rendszer egy MLM mögött, hanem lelkes emberek voltak, akik meg akartak gazdagodni hirtelen, és akkor mindent megtettek ezért. Manapság már azért ellenőrző szervek vannak ez mögött, és nagyon-nagyon gyorsan, én azt gondolom, gyorsan ki lehet szűrni azért, hogy egy céggel érdemes együtt dolgozni, vagy nem. Nyilván az, hogy én az Inzinónál adtam le a voksomat, annak több oka van, erről is hoztam infókat, de ha te egy másik cégben találod meg igazából azt, hogy jól érzed magad, kiteljesedsz, tök jó, akkor csináld azt. De a lényeg az, hogy gyűjts adatokat, nézz utána, és ne az legyen, hogy minden emelem rossz, mert nem így van. Ez olyan, mint amikor azt mondod, hogy minden nő hülye, vagy minden férfi hülye. Nyilván nem. Jó, vannak köztük tényleg olyanok, akikkel nem érdemes foglalkozni, és vannak, akik meg csodálatos emberek, és kell is velük. Úgyhogy belemegyek itt a kérdéseitekbe, mert ugye nagyon sok jó kérdés volt, és az első ilyen az, hogy hogyan lehet valaki sikeres az MLM-ben. Hát erről is tudnék szerintem reggelig beszélni, de 3 olyan kérdést lebontottam, ami szerintem most fontos, hogy mitől más az, amit én csinálok. Ugye ez is egy csomó embertől visszajött kérdésnek, és nem is gondoltam volna, hogy ez kérdés lehet, mert én valahogy csinálom, és tök érdekes, hogy kívülről, ugye ti azt látjátok, hogy másképp csinálom, mint mások, és ezen el kellett nekem is gondolkodni, hogy hú, ezt most hogy kell érteni ezt a kérdést, és mi a válasz erre. És igazából amit én ehhez a kérdéshez írtam azt, hogy azt tapasztalom, hogy nagyon sokan sunnyognak így az MLM mögött, hogy ez nem értékesítői munka, itt nem kell eladni, nem az a cél, hogy az embereket megkeresd, meg olyan bullshit dolgok, ami hazugság, és ha nem kellene embereket megkeresni, nem kellene terméket eladni, nem kellene értékesíteni, akkor igazából az egy nagyon etikátlan, és nem tudom, hogy minősítsem üzlet lenne, mert a világ úgy működik, hogy emberek elcserélnek dolgokat, amiért valaki pénzt ad. Ez a kereskedelem, ez az élet, ez a gazdasági tevékenységek alapja, és nyilván én is szoktam fantasztikus üzeneteket kapni még a mai napig, hogy új projekt indul, nem kell csinálni semmit, csak befizetni $100, és akkor nem tudom, milliárdos leszek egy hónapon belül, nem kell embereket megkeresni, és akkor jönnek ezek a sok-sok bullshitek, és tökre el tudom hinni, hogy embereknek már hány ingere van attól, hogyha egy MLM-mel megkeresik, mert tényleg az van, hogy egyrészt butának is nézik az embereket ezáltal, másrészt meg egy olyan buta dologról beszélnek, ami süvít, hogy vagy piramisjáték, vagy valami nagyon erős átverés. Úgyhogy ha velem beszélgetsz az Inzinóról, akkor igen, mi itt értékesítők vagyunk is, mert egyébként nagyon sok minden is, el kell adni termékeket, a termékekből kapunk vissza jutalékot, ugyanúgy, mint az életben bármilyen munkából, és igen, meg kell keresnünk embereket, mert senki nem áll itt az ajtóm előtt, hogy szia Maris, mesélnél nekem az Inzinóról? Tök jó lenne, mert akkor így időpontoznám őket, hogy na, akkor gyere, üljél le. Nyilván nem, jó, és hogyha valaki életében már vállalkozott bármit,
akkor tudja azt, hogy kifele kommunikálnunk kell, főleg mai világban akkora zaj van, hogyha te fodrász vagy műkörmös vagy bármi, és nem hallatod a hangod, nem vagy jelen, akár a közösségi médián, akkor honnan tudják, hogy létezel? Majd oda fognak elmenni, aki hangos, aki beszél magáról, és aki nyomja a reklámokat. Úgyhogy egyértelmű, hogy, hogy ez is egy gazdasági tevékenység. Jó, az, hogy működik, az már részletkérdés, mert ahány emelem, annyiféle opciója lehet, hiszen ha azt mondod, hogy KKV, abból is van 100-féle. Vannak rosszak, vannak jók, vannak etikusak, vannak etikátlanok, nem üti a kasszát, üti a kasszát, fizet adót, nem fizet adót, bele lehet menni ugye nagyon mélyen ezekbe, de leginkább az, hogy mitől más az, amit én csinálok, az, hogy tök őszinte vagyok ezzel kapcsolatban. És tudom, hogy ez fog működni, és akinek ez gond, hogy itt el kell adni, akinek gond, hogy itt abból én fizetést kapok, mert tájékoztatok embereket, elmondom nekik, amiket hosszú évek alatt megtanultam, segítek nekik akár a vértesztet elkészíteni. Egy csomó dolog van egyébként itt a háttérben, amit mi ugye akár egy fogyasztóval is csinálunk, ezért én fizetést kapok. Jó, mert ugyanúgy működik, ahogy mondtam, mint a való életben. Bemész egy boltba, ott is van bolti eladó, és ő a te pénzedből fog egyébként majd valamikor, általában 5-én vagy 10-én fizetést kapni, azért, hogy hát jobb esetben köszön, vagy megkérdez, hogy mit szeretnél, de nyilván ezekhez is van negatív példa, de ilyen az élet, szóval, hogy ez egy normális folyamat, hogy van mögötte csere, van mögötte valami folyamat, és nincs olyan, hogy nem kell csinálni semmit, és abból van pénz. Jó? Úgyhogy ha ilyen emelembe hívnak, akkor ez tényleg bullshit. És azt tényleg mond, hogy ez hülyeség. El kell adni, beszélni kell az emberekkel, értékesíteni kell. Ezek ilyen kulcsfontosságú adatok. Ha valaki azt mondja, hogy nem kell ilyet csinálni, akkor biztos, hogy vagy ő se érti, olyan is van, jó, és nem bántom őket, neki is ezt mondták, hogy ezt mondja, van ilyen, de hogy semmiképpen, legalább te ne hidd el, jó, most már tudod, mert elmondtam, úgyhogy tudj róla, hogy azért nem, nincs olyan, hogy ingyen pénz, jó, ez, a lottót is legalább ki kell tölteni, hogy nyerjél. Mi kell ahhoz, hogy valaki sikeres legyen? Hát nyilván én most már közel 6 évnek a távlatából mondom, és ide azt a kis gondolatot írtam, hogy ne csak magadnak akar jót. És ez is egy tök fura dolog lehet, vagy nyilván arra nevelnek minket, hogy dolgozzál rendesen, lépjél előre, menjél, mint az állat, és csináld a dolgod, és ebben sokszor az is ott van, hogy embereken áttaposnak. Ha egy multiba valaha életedbe dolgoztál, ha nem, akkor mesélek róla. Igazából én is csak 3 éves tapasztalattal beszélek, szóval nem sok, de 3 év alatt megtapasztaltam azt, hogy én szerettem volna ott egy közösséget létrehozni, szerettem volna a munka mellett egy olyan kis csapatot, akivel lehet akár elmenni este sörözni, társasjátékozni, hogy jól érezzük egymást, hiszen azért 40 órát együtt töltünk a hétből, és voltak emberek, egy pár volt egyébként, tök másik osztályról, nem is dolgoztam velük együtt soha, és az jött vissza panaszként rólam, hogy én egy segnyaló vagyok, mert hogy a csoportokat akarok itt létrehozni, és itt be akarok nyalni a főnöknek azzal, hogy én az embereket itt összegyűjtöm, meg ilyen orbitális baromságok, és az egy akkora pofon volt már ott, hogy komolyan én csak jól akarom magam érezni, és az se baj, hogyha nem egyedül, mert nyilván egy csomó ember ott van a környezetemben, tök jó lenne, ha legalább beszélgetnénk, és tényleg élveznénk egymás társaságát, nem csak munka szempontjából, mint valami robotok, és azt kaptam vissza, hogy ez rossz. És akkor ott így
az volt bennem, hogy úristen, ilyen helyen én nem akarok dolgozni. És, és mióta van a Bitang egyébként, meg mióta az Inzinóval foglalkozok, azt érzem, hogy ha embereknek akarok jót, és emberekkel összedolgozok, akkor abból mindig valami jó lesz. És nekem ez jutott eszembe erről a kérdéskörről, hogy mi kell ahhoz, hogy valaki sikeres legyen, hogy ne csak rólam szóljon az az adott valami, ne csak nekem legyen jó, ne csak azt akarjam, hogy nekem legyen pénzem, nekem legyenek sikereim, hanem a körülöttem lévőknek, és hogy azon dolgozzak, meg azon dolgozok, hogy akik a környezetemben vannak, nekik én hogyan tudok segíteni, és ha tudok segíteni, és nekik jó, akkor ez visszacsapódik rám. Olyan, mint valami pingpongasztal, és igazából én ezt tapasztalom, hogyha én sikeres akarok lenni, jelentsen bármit, mert egyébként mindenkinek lehet, hogy tök más a siker, és nézd meg, hogy neked mit jelent a siker. Nekem azt jelenti a siker, hogy én is jól érzem magam, meg akik körülöttem vannak, ők is. És igazából nekem ez így csapatjátékra összpontosult. Valamiért ez jött ki nagyon erősen, hogy én akkor érzem magam sikeresnek, hogyha a körülöttem lévőkkel is jóba vagyok, jót tudok adni, és van értelme élnem. Igen, nagy szavakkal élve, de hogy tényleg, hogy azt tudják mondani az emberek rólam, hogy Maris jó fej, vele érdemes együtt dolgozni, jó vele, mit tudom én, beszélgetni, jó fej, és akkor azt tudom mondani, na, király, bele tudok nézni a tükörbe, ki tudom magam húzni, és azt tudom mondani, hogy akkor van valami hasznom ezen a kis bolygón. Úgyhogy nekem a siker az ez, hogy ne csak magamnak, hanem hogy másoknak is akarjak jót. A harmadik kérdés, hogy hogyan lehet jól csinálni, hát erről is lehet nagyon sokat beszélni, de amit én ide felírtam, és ami egyből eszembe jutott ehhez a kérdéshez, az az, hogy ez egy szakma. Jó, ugyanúgy, ahogy mit tudom én, tetszik a műkörmös szakma, mert gyönyörű körmöket varázsolnak az emberek, és megmondom őszintén, ha ezeket a körmöket nekem kéne megcsinálni, akkor biztos, hogy nem lenne soha a büdös életben műkörmöm, mert 8 féle cuccot ráken, nem értem, hogy tudja úgy reszelni, hogy tökéletes az alakja, tökéletes a formája, szóval érted, nyilván megcsináltam műkörmösen már 100 millió körmöt, és már profi, és tudja, és kitanulta a szakmát, és rengeteg oklevele ott lóg a polcon. Ugyanígy van ezzel az MLM nevű dologgal is, hogy hogyan lehet jól csinálni gyakorlással, és nem így születik senki. Hát az én felső vonalaim, hogyha megkérdezném őket, hogy mit tudom én, milyen volt az első tárgyalásuk, hát szerintem fognák a fejüket, és tök jót nevetnének, hogy úristen, csak arról ne beszéljünk, mert hogy mindenki valahol elkezdte. És az első 2019-es, nem is 2020-ban, amikor ugye a Covid már bejött a második felébe, átváltottunk mi is teljesen online felületre. Szóval, hogyha visszamennénk 19-be, és valaki azt mondaná, hogy én majd itt 24-ben itt élőzök egy laptopnak, mert ugye nem látlak titeket, és nem, azt sem tudom, hogy van-e itt valaki, vagy nincs. Nyilván látom a számokat, hogy igen, 18 néző van, de hogy nyilván ezt is úgymond meg kellett tanulni, hogy tudjak egy géphez beszélni, mert nem látok arcokat, nem látok reakciókat, nem látok interaktivitást az egészből, és a legelső ilyen online tárgyalásomat lemondtam 59-kor, egészkor kezdődött. Azt mondtam az illetőnek, hogy beteg vagyok, hány ingerem van, nem tudom megtartani, mert annyira izgultam, hogy nem mertem elindítani azt a videóhívás gombot, hogy beszélgessek egy telefonnal. Remegtem, minden bajom volt, kint voltam a nappaliba, emlékszem, és lemondtam, mert nem tudtam belemenni a hívásba, hogy én most ezzel az idegen emberrel úgymond mit fogok beszélni, mit mondjak neki, hogyan. Úgyhogy ha van ezzel kapcsolatban gondod, és nem szeretsz így
telefonba vagy laptopba beszélni, akkor van esélyed, mert az elsőt én is lemondtam, és, és azóta meg már nem tudom, több ezret tartottam, de hogy hogyan lehet jól csinálni, tényleg azt tudom mondani, hogy meg kell tanulni a szakmát. Meg kell ülni, olvasni könyveket, venni a fáradtságot, hogy akar jobb lenni, akarj többet tudni erről a dologról, mert senki nem így kezdi, hogy hú, én tudok kommunikálni, én jó vagyok ebbe, abba, de hogy is. Mindenki valahol elkezdi, és, és meg azt írtam ide, most így nézem a jegyzetet, hogy ha most mit tudom én, keresel 300 000 forintot, most csak tegyük fel, hogy 300 000 forintot keresel havonta, és mondjuk 3 milliót akarsz, mert hát ugye az MLM-ben mindig mondják, hogy olyan sok pénzt lehet keresni, akkor azért tedd oda a kettőt, hogy 300 000-et keresni, meg 3 milliót, az két külön embert igényel. És neked fel kell fejlődni, meg kell fejlődni ahhoz, hogy te ezt a 3 millió forintot be tud fogadni, és meg tudj érte dolgozni, mert akkor fogod megkeresni, ha olyan emberré váltál. És ez mindennel így van, nem csak az MLM-ben, hanem a vállalkozásokban, nyilván, hogyha alkalmazottként mész fel a ranglétrán, ott is ugyanez van, hogy ki kell érdemelni, úgymond egy magasabb pozíciót. Amikor azt mondja a főnököt, hogy előléptet, akkor nem azért léptet elő, mert szép a szemed, meg jól áll a hajad, jobb esetben, jó, ezt most a jobb esetben mondom, hanem azért, mert látja rajtad a proaktivitást, látja, hogy többet akarsz, látja azt, hogy lelkes vagy, akarsz többet adni, és azt mondja, hogy figyelj, akkor lépjünk egy szintet felfele, és több pénzt fogsz keresni. De nem ugyanazt csinálod már, mint eddig. És itt is ugyanez van, hogy 3-4 ezer eurót megkeresni, ahhoz neked kell itt belül kegyetlenül változni. Nagyon erős mondat volt, Maris. Köszi, Zsuzsi. Nem tudom melyik pontosan, írd majd be a chatbe, mert most így cikáznak a gondolatok, és ahhoz képest, hogy csináltam jegyzetet, nem tudom nézni. Jó, szóval, hogy csapongok lehet össze-vissza, mert rengeteg mindent szeretnék elmondani, és már most látom, hogy nem lesz rá elég az idő, és akkor majd csinálunk egy másikat is. De tényleg azt szeretném elmondani, meg azt szeretném átadni, amit látok, meg amit érzek nagyon sok embernél, hogy azért az MLM mindenki életében ott van. És ez is annyira mókás, így megtapasztalva. Én ugye a LinkedIn-en is például nagyon sokat dolgozok, és ott is mindenki ugye valamilyen titulusban van, valamilyen vezető, vagy nem tudom mi, és bárkivel beszélek privátban, mindig kiderül, hogy vagy ő MLM-ezett, vagy az asszony, vagy a sógor, vagy a nem tudom ki, vagy a szomszéd, hogy biztos, hogy valamilyen szinten az életébe bekerült már az MLM, de sokan nem akarnak tanulni, meg változni, meg mássá válni, hanem belépek ebbe az MLM-be, és akkor keresek sok pénzt. És az olyan, hogy na, hát akkor én nem tudom, műkörmös akarok lenni, és sok pénzt keresni. De egy darab műkörmöt én nem csinálok meg egy darab géllakkot nem fogok venni senkitől, és hogy így sokszor olyan sztorikat mesélnek emberek, hogy milyen tapasztalata vagy kapcsolata van az MLM-mel, hogy így nézek, hogy mondom, ezt most így tényleg kimondtad, és elmesélted nekem, hogy ez most veled megtörtént, és az MLM a hibás? Soha egy emberrel nem beszélt, nem is használta a terméket, meg jönnek olyan dolgok, hogy ember, ez is egy vállalkozás. És hogyha nem vállalkozásként tekinted, akkor az egésznek annyi. És igazából most így visszatérve a kérdésre, hogy tényleg csak ennyi a lényeg, hogy itt olvasom, amit a Zsuzsi írt, hogy fel kell nőni a 3 millióhoz, hogy igen, nyilván azt a pénzt birtokolni meg kell tanulni, és apu tanította, vagy neki is úgy mesélték, hogy a pénzt nem megkeresni nehéz, hanem elkölteni. Hogy amikor valami sok pénzt megkeresel, akkor azzal mit csinálsz? És hogyan költöd el úgy, hogy mondjuk az jó is legyen? És sok emberrel, amikor beszélgetek az első alkalommal, megkérdezem, hogy mondjuk mi lenne a célja így az Inzinóval, mennyi pénzt szeretne keresni.
és amikor ilyen 50, 100, 200 ezer forintokat mondanak, akkor tudom, hogy soha nem lesz közös utunk, vagy soha nem lesz közös munkánk, meg nem is gondolja komolyan az egészet, mert egyszerűen ez annyira pici szint, amiért nem mozdulsz meg. Nem fogsz azért az Inzinóval, vagy bármilyen MLM céggel dolgozni, te 50 meg 100 ezer forintot keres. Egy pár hónapig igen, amíg lelkes vagy, mert a szomszédasszony mindig hívogat, hogy gyere, áruljunk együtt, mit tudom én, kenőcsöt vagy valamit. Persze, egy darabig tök lelkes mindenki, de hosszú távon, ha 200 ezer forintért akarsz gürizni, biztos, hogy nem. Itt tényleg lenned kell olyan komoly céloknak, vagy problémáknak, inkább problémát mondok, mert a problémákra keresünk mindig megoldásokat, és azokat szeretnénk ugye akár pénzzel is megoldani. Hogyha nincsen problémád, mert az a legnagyobb problémát, hogy kifizesd a csekkeket, az nem elég probléma. És ezt most értsd úgy, hogy azért nem fogsz többet tenni, nem fogsz még egy embert felhívni, még egy emberhez kinyúlni, még egy embert megkeresni, azon a héten 89-szer elmondani ugyanazt, kibírni azt, hogy jaj, ez hülyeség, ez egy MLM, ez egy piramisjáték, ez ugyanolyan omega 3, mint a többi. Nem fogod ezeket kibírni azért, hogy te 50 vagy 100 ezer forintot keres. Akkor fogsz, ha van egy rohadt nagy célod, valami olyan komoly dolog, amit szeretnél megvalósítani. Nekem például az volt a célom annó, hogy ne kelljen úgy 40 évet alkalmazottként dolgoznom, ahogy akkor dolgoztam. Mert azt mondtam, hogy nem a pénz érdekel, mert ha ugyanannyi pénzt keresek majd az Inzinóból, de más lesz az életem, nekem az már megéri, nekem az már siker, és akkor én tök boldog vagyok, mert utáltam azt, hogy hideg volt reggel, ki kellett menni, be kellett csekkolni, olyan voltam, mint egy robot, mert ugye egy kártyával számolták a másodperceimet, hogy én mikor megyek be és mikor jövök ki, és nem akartam ezt. Nekem ez volt a célom, nem az, hogy milliókat keressek, hanem az, hogy ne kelljen úgy élnem, ahogy akkor éltem. És az, hogy most már, mit tudom én, novemberben több mint 4000 eurót kerestem, és nem tudtam már idén kivenni, mert különben rengeteg adót kellett volna befizetni, és a januárt úgy indítom, hogy leveszek több mint, tudom én, 5-6 ezer eurót, basszus, azért az úgy kemény érzés, és nyilván azt tudom mondani, hogy most értem meg rá, és most jutottam el oda, hogy felnőttem ahhoz az összeghez, hogy én azt meg is kaparintsam, és az enyém legyen. Úgyhogy nyilván már megvan a helye. Jó, szóval, hogy ez benne a legviccesebb, hogy mindig annyi pénzt fogsz keresni, aminek már megvan előre a helye, és hogyha ezen át tudsz így billenni, mert raksz ki magadnak olyan hosszú távú célokat, vagy olyan dolgokat, hogy már ne a pénz vezéreljen, akkor ez meg fog fordulni. Egyébként én ezt tapasztalom, hogy át tud billenni, és utána már tényleg azon kell gondolkoznod, hogy a pénzt hogyan tudod jól befektetni, vagy hogyan tudod jól kamatoztatni, mert a keményen megdolgozol érte egyébként. Jó, szóval aki itt az MLM-ben rengeteg pénzt keres, azt higgyétek el, nagyon megdolgozik érte. Jó, aki ilyen könnyen jött pénznek mondja, vagy úgy mesél róla, hogy fú, hát itt csak belépsz és jön a pénz, akkor egy kicsit legyél gyanús, vagy legyen gyanús az egész, és ne feltétlen hidd el, mert azért a jó MLM cégek, amik megbízhatók, hosszú távon dolgozhatsz velek, etikusak, tényleg egy megbízható cég, ott én még soha nem hallottam senkitől, hogy könnyen jött a pénz. Jó, és tényleg, ha azt mondod, hogy az MLM az hülyeség, akkor beszélgess ezekkel az emberekkel. Legyél annyira gyanakvó, legyél annyira kíváncsi, legyél annyira, nem tudom, ne higgyel senkinek semmit, hanem beszélgess, ülj le olyan emberekkel, akik MLM-ből élnek, és szerintem csodákat tudnál egyébként tapasztalni. Nyilván itt az MLM-ben sokszor van az, hogy ugye mentor, hogy mindenkinek kell egy mentor. Nem azért kell a mentor, mert te hülye vagy, hanem azért kell a mentor, mert ő az a személy, aki már átélt
hasonló dolgokat, amint te át akarsz menni. Ez az egyik, hogy ő már sokat tapasztalt, és segíteni fog elmondani titkokat. Azért fog elmondani neked titkokat, és azért fog neked segíteni, mert anyagi érdeke. És ha ezt valaki megérti és felfogja, hogy itt az MLM-ben azért segít a mentor a mentorátnak, mert anyagi érdeke, és mind a kettőjüknek több pénzük lesz, hogyha a mentoráltnak több pénze lesz, míg a való életben nem ez van. Hát menj oda a főnöködhöz, és mondd azt, hogy főnök, mondjon el minden titkot, én leszek itt a legjobb munkása, és a legtöbb pénzt akarom ezzel én keresni. Hát lehet, hogy még ki is rúg, mert ő nem azt akarja, hogy te itt nagyon sok pénzt keressél. És nem azért, mert nem akar pénzt adni, hanem van annak a cégnek egy büdzséje, van egy bevétele, azzal számolnak, abból annyit tud visszaosztani, amennyit tud, de hogy ő nem azt akarja, hogy te legyél a hónap dolgozója. Olyan szinten legyél, hogy gürizel, mint az állat, de ne akar, tudom én, 5-szörös pénzt keresni. És, és az MLM-ben, ha ezt át tudod fordítani, és át tudod, nem is tudom milyen szót használják, át tudod ezt az egészet tényleg fordítani, hogy itt az ember tényleg kaphat úgy segítséget, hogy őszintén és tényleg titkokat kapva, azért, hogy ő több pénzt keressen, mert akkor az a mentor is több pénzt fog keresni. És ha ezt úgy érted, hogy jól, és nem a kihasználás oldal, amiből egyébként nem tudom, miért van kihasználás, mert ha mindenki pénzt keres, és mindenki jól van, abban mi a kihasználás? Érted? Szóval sokszor hallom ezt, jó, a piramis tetején a nem tudom, ki keres sokat. Menj be a cégedhez. Hát ott van a főnök, a kisfőnök, a közepes főnök, a beosztott. Hát sokat keres, kevesebbet, még kevesebbet. Az a legnagyobb piramis. Így működnek a gazdasági cégek, mert nem tud másképp. Nem az alkalmazott keres sokat. Nálunk például tudom azt, hogy van például olyan partnerem, aki rendszeresen több pénzt keres nálam. És én ennek rohadtul örülök, mert a jutalékot abból nem sokat egyelőre, de hogy abból én is kapok vissza az ő forgalmából. És hogy így, ha valaki ezt felfogja, hogy úristen, aki hozzám belép és velem dolgozik, mindenki keressen sokkal több pénzt, mint én, és én segíteni fogok neki, mert akkor nekem is jobb lesz. És valahogy ezt érdemes, ebben is legyél kíváncsi, én azt tudom mondani, hogy akard ezt is nagyon-nagyon kíváncsiskodóan, meg kutakodóan kideríteni, hogy ez hogy működik. Mert nem ezt tanuljuk, nem így növünk fel, nem ezt tanítja az oktatás, hanem helyezkedj el egy jó munkában, ahol van egy fix pénzed. Az MLM meg tök más. Ott a csapatmunka, az együtt dolgozás, egymásnak a segítése által több pénzt keres mindenki. És amikor küldik nekem a screenshotokat a partnereim, hogy úristen, 2000 eurót keresett, megvan a jutalék, hát én vagyok a legboldogabb. Tőlem abból nem vett el egy forintot se, én attól nem lettem kevesebb, nem lettem szegényebb, ő viszont, tudom én, több boldog, érted? És azt tudom mondani, hogy úristen, menjünk tovább és keres még több pénzt. Erre van a Cashflow négyszög, a Szegény papa, gazdag papa, rengeteg olyan könyv van, Randy Gage könyvek. Olvasd Randy Gage könyveket, nem kell, hogy emelemes legyél, csak olvasd bele ezekbe a könyvekbe, hogy mennyire más tanítanak, mint az Élet nevű játék, amiben dolgozunk, vagy Grant Cardonnak a 10X könyve, ez most nincs itt, pont kint van, de hogy annyira másképp gondolkoznak azok, akik sikeresek, és itt, ha megnézzük ezeket a sikeres embereket, akkor megint azt tudom mondani, nem azért mondom őket sikeresnek, mert sok pénzt keresnek, hanem mert óriási embertömegekre vannak hatással. Ha csak a Grant Cardont nézem, annyi embernek segít pénzt tenni a zsebébe, hogy úristen, és hogy ez egy akkora jó cél lehet, egy akkora
izgalmas játék, amikor a te zsebed már tele van, és nem az érdekel, hanem hogy úristen, minél több embernek tegyük jobbá az életét, tegyük jobbá a családi hátterét, az anyagi biztonságát, a gyerekeknek a biztonságát, a tanulását, a ruházkodását, nem tudom mit. Úgyhogy én tényleg arra tudlak bíztatni, ha nagyon nem vagy még jóba az MLM-mel, és egyébként tudom, hogy rengeteg MLM-es nincs jóba az MLM-mel. Próbálja titkolni, nem, ez nem MLM, megkerestelek, de nem, ez nem MLM, de az meg ez MLM. És azért beszélek róla ilyen nyersen, mert meg kell érteni, hogy mi van a kezünkben, meg kell érteni, hogy teljesen más, mint a hagyományos élet. És azzal sincs semmi gond. Én is cégvezető vagyok egy hagyományos vállalkozásba, ott is nem tudok nyilván több pénzt fizetni az alkalmazottaknak, ha én úgy gondolom, hogy most ez a hónap tök jó volt, akkor neked most többet adok, mert nem így működik, hanem van egy fix, egy szerződése, egy költségvetés, egy büdzsé, nyilván van kisebb hónap, nagyobb hónap, nem tudom azt mondani, hogy most olyan kedvem van, hogy neked többet adok, vagy jobb volt a forgalom, akkor most többet adok, hanem ugye előre gondolkodva egy cégnek azokat a béreket ki kell termelni, és lehet, hogy már sokkal előrébb. És ugye az MLM cég mit csinál? Ugyanezt, csak nincsen határ, nincsen plafon, amire azt tudja mondani, hogy ebben az évben már nem adunk el több termék, vagy ebben a hónapban nem adunk el több terméket, mert az a plafon, ennyit tudtunk legyártani, hanem azt mondja, hogy figyelj, amennyi terméket te el tudsz adni, és amennyi emberhez el tudod az én cuccomat juttatni, én abból foglak téged meg jutalmazni, és a jutalékot abból fogom kifizetni, és nyilván, hogyha ezt csapatban csináljuk, hiszen nekem is több mint 1000 fogyasztó van a struktúrámba, mondjuk így, vagy csapatomba, nyilván én 1000 emberhez hogy a bánatban tudnék eljutni. Nekem van 71 előfizetésem jelenleg, az nyilván, mit tudom én, ilyen 30 ember körülbelül, és már nekem ez is ilyen, úristen, bele vagyok izzadva, mert nem vagyok de nagy vevő, kapcsolattartó, nem hívogatom őket, hogy na, hogy vagytok, és ha nézi egy vásárlóm, akkor meg tudja erősíteni, hogy nem fogok rászállni. Ha ő le akarja mondani, lemondja, ha szedni akarja, szedi, de hogy én nem fogom őt pusolni, hogy már pedig szedd a termékedet. Mellesleg nyilván tök jó lenne, ha ebben erősödnék, de nem ebben vagyok a jó. Én a biznisz részében, a csapatépítésben, mentorálásban, ebben érzem jól magam, és ezért van az, hogy inkább olyan embereket gyűjtök magam köré, akik ebbe tök jók, és vannak olyan emberek a csapatban, akinek 100-200 vásárlója van, atya Isten, és nem is tudom elképzelni, hogy hogyan tudnak ennyi emberrel foglalkozni, mert ők tényleg gondozzák őket, nagyon-nagyon komolyan veszik ezt a részét, és így sokkal több embernek tudok én segíteni, hogy olyan jó embereket gyűjtök magam köré, akik őket tényleg tudják gondozni. És nem én akarok ebbe a jó lenni, és nem azt akarom, hogy én legyek ebbe a profi, hanem tudom azt, hogy mi az én gyengeségem, tudom azt, hogy mi az én erősségem, és azt szerint csinálom ezt az egészet. Úgyhogy hogyan lehet jól csinálni, remélem, hogy adtam ehhez választ, és a második oldalnál tartunk, úgyhogy nyilván nem fogunk itt végigérni. Valószínű csinálni fogok egy következő részt is, és le is zárom ezt a mait itt, mert tényleg nagyon sokat tudnék beszélni, mert most már tényleg az a célom, hogy az MLM-et ne úgy nézzék, mint 30-40 éve, hanem persze igenis legyél ellentmondásokkal teli, meg hozd a tapasztalataidat, legyél hogy ez biztos rossz, de nézz utána. Szóval annyi lehetőség van ma már, hogy utána néz dolgoknak. Ugye az Inzino is például tőzsdén jegyzett cég. Könyörgöm, egy tőzsdén jegyzett cég nem tud kamukázni. Ő nem fog hirtelen ellógni, sőt, nekem van az Inzino részvényem is, és ezt se gondoltam volna soha a büdös életben, hogy majd nekem lesz, vagy bármilyen részvényem, azt se tudtam, hogy mi az a szó. Most pedig minden hónapban a bevételem 10%-a az megy részvényekbe, és akkor
elég jól néz ki, hogy ilyen sok zöld plusz számot ad hozzá. De hogy tényleg legyél kíváncsi, és ne fogd az egészet arra, hogy a szomszéd is annó belépett, és ő sikertelen lett. Honnan tudod, hogy ő mit tett bele, vagy mit nem tett bele, mit csinált, vagy mit nem csinált? Győződj meg saját oldalról. És ennek az élőnek is azt szerettem volna céljául, hogy legyél kíváncsi, és hogyha kell könyv ajánló, vagy kell info, hogy már pedig is küldjél valamit, ahonnan utána tudok nézni, akkor írjál rám, legyél kíváncsi, mondd azt, hogy te semmit nem hittél el, semmiből neked adatok kellenek, és küldök, mert van adat, és ez a lényeg, hogy nem kell elhinni ma már senkinek semmit. Jó, és ne is higgyünk el semmit, mert lehet, hogy már mesterséges intelligencia van mindenhol, és akarjunk adatok alapján döntéseket hozni, és ne a szomszéd kiskutyának a kis bolhája döntsön helyettünk, meg ne arra bízzuk az életünket. Úgyhogy mindenképp lesz folytatása ennek a mainak, és sejtettem is, hogy azért hamar el fogom dumálni ezt az 1 órát. Nyilván nem szeretnék most itt hosszabb élőt tartani, mert már ez is szerintem tök jó, hogy ezt az 1 órát itt kibírtátok, meg hogy itt voltatok, és akkor inkább csinálok majd többet. És ugye csináltam egy olyan kis e-bookot, ami abban tud segíteni, hogy ha te már egy MLM céggel kacsingatsz, vagy azt mondod, hogy nézzük meg, és akkor hát, ha nekem is bejön, ahhoz egy kis segédlet igazából az alapján, amik a kérdéseitek voltak, meg amiket én is tapasztalok, hogy fontos az elején. És egyébként nem csak az elején, mert a kis e-booknak az első része az, hogy találd meg a miértedet. És ez egy rohadt nehéz dolog, mert szerintem nem hazudok, ha azt mondom, hogy az emberek 90%-ának nincs célja az életben. És az nem cél, hogy mit tudom én, a számlákat kifizeted, hanem egy tényleg olyan erős cél, amiért azt mondja, hogy én több melót vállalok, többet teszek, megváltoztatom az életemet, vagy nem tudom, és hát most már 6 év alatt azért nagyon sok emberrel beszélgettem, és hogyha a partnereimet is nézve, az ő partnereikkel együtt véve, szerintem tényleg az emberek 90%-a az úgy éli ezt az életet, hogy sehogy. És ez tök szomorú, meg tök elkeserítő. Úgyhogy ennek az e-booknak például az első része az csak erről szól, hogy találd meg a miértedet, találd meg azt a nyomókot, amiért lehet, hogy nem fogsz emelemezni, vagy nem az inzinóval fogsz emelemezni. Mit bánom én? Nem az a lényeg, hanem hogy ha most nem jó, és nem azt éled, amit szeretnél, akkor kelj fel és járj, mondná Jézus, és hogy csinálj már valamit, ami ahhoz segít, hogy többet elérj, és meg tud valósítani azt, amit szeretnél. Úgyhogy valamelyik csatornán írjál rám, és azért nem ilyen feliratkozós e-mail cuccot találtam ki, mert nem érdekel, hogy az e-mail címedet begyűjtsem, nem arról szól, hanem arról szól, hogy ha neked kell ez az e-book, akkor tegyél érte, és már ez egy ilyen pici lépés, hogy írjál rám, vagy írj e-mailt, vagy mit tudom én, szerezd meg tőlem, mert ha megszerzed, akkor valószínűleg meg is nézed. Azért meg, hogy az e-mail fiókodba ott lógjon egy darabbal több ilyen feliratkozós cucc, szerintem van mindenkinek bőven, és inkább már leiratkozni kéne ezekről. Nem célom, jó, nem akarom spamelni a gmail-edet, vagy a fiókodat, úgyhogy ha érdekel ez a kis e-book, egyébként nem hosszú, 20 oldal, vannak képek, idézetek, szóval egy kicsit ilyen szellősre csináltam. Ha érdekel, akkor írjál rám, átküldöm, nyomtasd ki, csináld meg a feladatokat, nem fog senki ellenőrizni. Nyilván, hogyha azt mondod, hogy visszaküldöd nekem kitöltve, akkor tök boldog leszek, mert akkor biztos, hogy megcsinálod, és biztos, hogy lesz értelme. De hogy ezzel is inkább adni szeretnék, hogy kezdj el valamit magaddal, és ne csak az, hogy megnézted ezt az élőt, hanem hogy dolgozz azon, hogy valami változzon. Úgyhogy
tökre köszi, hogy itt voltatok, tökre jól esett, hogy 20-an itt voltatok, úristen, szombat reggel itt velem töltöttétek az időt, nagyon hálás vagyok érte, és tényleg nagyon-nagyon örülök. Ha bármi kérdés van, egyébként nyugodtan kommentbe, vagy engem is keressetek, vagy tényleg, hogyha kíváncsiak vagytok, akkor nagyon szívesen küldök bármilyen olyan anyagot, ami az MLM-ről szól, és ne ez a buta gondolatok legyenek a fejedbe, hanem tényleg adatok és meggyőződések. Úgyhogy biztos, hogy lesz folytatása, mert a maradék 20 oldalt azt nem tudtam elmondani, de legalább már ki van dolgozva, úgyhogy már csak időpontokat kell erre megtalálni. Nyugodtan küld el olyan embernek, akinek szerinted érdemes, hogy magába az MLM-be egy picit belelásson. Tényleg köszönöm, hogy itt voltatok, és ha bármi visszajelzést még adtok, annak is tök örülök, és hát legyen nagyon szép napotok. Ezt az évet még zárjátok úgy, ahogy igazán szeretnétek, és tegyetek bele mindent. Tervezzétek meg a jövő éveteket, gondolkodjatok azon, hogy mivel lesz jobb, mi az a pici apróság, amivel talán a 25 jobb lesz, és hát folyt köv. Köszönöm, hogy itt voltatok, puszi nektek, sziasztok!